Ma szeptember 14-e van, és először úgy mondom el a véleményemet, meg úgy fogom elemezni a közállapotokat, hogy már nem csak papíron vagyok nyugdíjas, hanem de facto is nyugdíjas vagyok, már nem dolgozok, visszavonultam, már tulajdonképpen munkát nem végzek, se jogilag, sehogy se, ezért miután öreg ember vagyok. 77 éves leszek ugye december 5-én, 77, most éppen itt ülök, 77 évesen, 2 hónapja volt infarktusom állítólag, csütörtökön megyek szemhályogműtétre egyelőre, meg mindenféle orvosi vizsgálatra megyek, ultrahang. Tehát tulajdonképpen egy klasszikus nyugdíjas programom van mostanában, és úgy, hogy a véleményemet is úgy fogom elmondani, hogy az öreg ember az már másképp beszélhet, mint az aktív. Mert az aktív embernek mindig figyelembe kell venni az egzisztenciáját, kollégáit, meg másokat, meg félni is illik, nem szabad sértegetni mások, és így tovább, és így. De az öreg embernek már mindent szabad. Az már elmondhatja az igazat. És ez a legpozitívabb helyzet az öregségben, hogy elmondhatjuk az igazat, hogy nem kell félni. Hát mondjuk nagyjából én eddig se féltem, de most aztán végleg nem félek. Olyannyira nem, hogy még sértegetés, meg sértő dolgokat is fogok mondani. Eddig nem nagyon nevesítettem meg a panaszolt személyeket, tehát igyekeztem az emberi méltóság megtartására, még azoknak is a méltóságára, akik bűnözők, meg bűnösök, mert a jog őket is védi, hogy a nagy nyilvánosság előtt nem lehet őket személyiségükben megsérteni, de hát az öreg embernek már szabad. Mert egyrészt nem veszik komolyan, másrészt az öreg ember meg úgy van vele, ha már eddig hallgattam, meg tapintatos voltam, most már ha megérdemli a valóság megérdemli, hogy elmondják, hogy milyen a valóság, akkor azt el kell mondani, és az öreg ember elmondja. Most ezt el fogom mondani, hogy milyen helyzet, de olyan sok probléma, meg olyan sok helyzet van, amire tehát ma, meg tegnap, tehát most 2003. szeptemberében, meg októberében, hogy már muszáj beszélni. Van itt háborútól kezdve minden van. Minden van. Úgyhogy én nekem most éppen az van, nagyon aktuálisan, hogy leültem ide erre a felvételre, és kaptam egy telefont, én a nem aktív, és nem ügyvezető, és nem ember, egy kétségbe esett sikolyt hallottam, hogy a Russzum Kft. Ügyvezetője, meg a cégvezetője kérték, hogy a közterület felügyeletből nem tudom hány ember megjelent a Russzum előtt, és közölték, hogy takarítsák el a teraszt a Russzum elől, nem teraszt, hanem a járdákon lévő, 200 éve ott lévő teraszt, székeket, asztalokat takarítsák el, mert fél óra múlva visszajönnek és elviszik, elrabolják erőszakkal. Holott semmilyen papírjuk erre nincs. Ezt már egyszer megcsinálták 6 évvel ezelőtt ugyanígy, akkor még rendőröket is hívtak segítségül, csak akkor engemet oda hívtak, oda mentem, most meg nem mentem oda. Oda mentem és közöltem, hogy erőszakkal, nyújtófával ellenállok az ajtóba, és ide nem teszi be senki a lábát. Egyébként meg milyen alapon akarják a teraszunkat elvinni, megszüntetni terautóval. Hát azt mondja, a polgármester mondta nekik. De mondom, valami papír, vagy valami igazolás, vagy valami hivatalos dolog az van, nincs. És csak a polgármester mondta. Hát én meg azt mondom, hogy a polgármesternek erre nincs joga, és föl fogom jelenteni, és így tovább, plusz fizikailag ellenállok.
Na, ezek után elgondolkodtak rajta, mert látták rajtam az elszántságot, tehát akkor még csak 70 éves voltam, ugye, 70 éves, és azt mondták, hogy ne csináljak balhét, mert akkor le kell, hogy tartóztassanak. Na, mondom, 6 közterületfelügyelő és 2 rendőr volt. Mondom, uraim, nagyon helyes, szíveskedjenek letartóztatni bilincsel, itt a kezem is, így vigyenek el. Egyébként meg én kértem a kollégákat, hogy vegyék föl ezt a intermezzót, hogy engemet meg 70 évesen megbilincselnek és elvisznek, mert ezt akarom, hogy tartóztassanak le. Erre azt mondták, hogy ne csináljak ilyet, mert ők családos emberek, és hogy a parancsot meg kelljen tagadni. Nincs is parancs, Mihály, kiadta a parancsot? A polgármester maguknak? Na, elég az hozzá, hogy elhúztak. Erről, amit most elmondtam, mindenről fénykép van, és fönn van az interneten 6 évvel ezelőtt. Utána nem jelentettem őket föl ezért, mert ez bűncselekmény volt, azért, mert úgy tettek, mintha belenyugodtak volna arra, hogy nincs joguk elrabolni és megszüntetni a teraszt. Most ugyanez ismétlődik 6 évvel később, amint mondtam, tegnap egy korrupt, ostoba bíró jóvá hagyta azt az intézkedést, hogy a Ruszfunnak nem jár, hogy legyen terasza. Amit állami pénzen építettek, ez 200 éve működik, engedélyünk is van rá, csak minden évben, vagy negyedévenként, vagy minden évben hosszabbítási engedélyt kell kérni, és idén pusztán azért, hogy a Ruszfun tönkre menjen, és ellophassák, nem igazolták vissza az engedélyt, sőt, felszólítottak minket, hogy a Ruszfun, maga az egész Ruszfun cukrászda törvénytelenül működik. Mondjuk ez nem igaz, de ők ezt írták, hogy törvénytelenül működik. Azért törvénytelen, mert ők törvénytelennek tartják. Az a cukrászda, amelyik 2 hónapja kapott egy államigazolást, hogy védett vendéglátóhely, védett cukrászda első helyen. Védett, műemlék, tetőtől talpig műemlék, és 200 éve ott működik, a hungarikum minősítés most van folyamatban, oda jár tulajdonképpen. Egy nagyon, nagyon híres helyről van szó, mindenki tudja, sok adót fizet, stb. És erre a cukrászdára azt mondták, hogy törvénytelenül működik, mert ő törvénytelenek tartja, mert el akarja lopni, és oda akarja adni valakinek pénzért. Mert ő képes ellopni, hogy kapjon 20 millió forint zseppénzt, vagy csúszópénz. Képes tönkretenni egy nemzeti örökséget 20 millió forint zseppénzért, egy primitív emberről van szó, egy primitív, tanulatlan, vagy úgy is mondhatnám, hogy talán, hogy egy pszichopata, mert nem normális. Egy ilyen embernek a parancsára, meg tulajdonképpen a korrupciós háló parancsára, amely ugye a Wöllner meg a Schadl fémjelzi ezt a korrupciós hálót, mert ők el akarják lopni. De miért akarja ellopni? Azért, mert a Ruszfun cukrászda olyan, hogy azt hiszi, hogy azt valakinek baksisként, ajándékként fölajánlja, hogy én ezt odadom a te feleségednek, vagy lányodnak, vagy barátnődnek, vagy bárkinek, de engem hozzatok ki a börtönből. Mert ugye börtönbe ül. Egy virtigli, abszolút bűnöző börtönbe ül, és 8-10 évet fognak kapni, hogyha az ügyésznek a vádiratát, vádindítványát elfogadja. Ilyen emberek még onnan börtönben is irányítja ezeket a folyamatokat. Ez van az ügy mögött. Ezért tönkretesz egy 200 éves világhírű cukrászdát, mert nem az a baj, én már nem vagyok ott senki, de ők azt hiszik, hogy ez egy úgy működik, hogy odaadják a kulcsot valakinek, és akkor működik tovább. De nem működik, mert se jogilag semmi módon nem lehet. Ahhoz ez úgy lesz, mint a Mátyás pince, amit ugyanígy próbáltak, hogy így mondjam, ellopni,
És 3,5 éve ez a világhírű vendéglő ott áll üresen. És 3 év múlva is üresen ott fog állni, mert valakik el akarták lopni, a főnökök nem mentették meg, a lopás sikerült, csak az nem sikerült, hogy eladják, vagy hasznosítsák, mert a Mátyás pincéhez ahhoz, hogy még egyszer kinyíljon, kellene 2-3 millió forint, forint, fölújítani, átalakítani, meg egy csomó dolog kellene, ilyenre meg ember nincsen. Tehát ott áll világszégyenére üresen 3,5 éve, és a többi is ott áll üresen, a történelmi cukrászdák, vendéglők ott állnak üresen. Nehogy elhiggyék, hogy pénzügyi okok miatt nem. Ezeket tönkretették, bezáratták, olyan helyzetet hoztak. Ez azoknak a felelőssége, akik itt állami hatalommal rendelkeznek, vagy akik tehettek volna valamit, a bíróké, az ügyészeké, meg a közvéleményé. Elnézik ezt a rengeteg jó bezárt helyet végig a Rákóczi úton, a belvárosban, meg mindenhol. Csak ezek a hogy mondjam, jelentéktelen üzletek vannak nyitva, de azok se lehet tudni, hogy meddig. Tehát tulajdonképpen a fele, ami volt, az most nincs. Ilyen primitív tolvajok miatt, meg ilyen nyáladzó főnökök miatt, ilyen cinikus senkik miatt, akik csak azzal foglalkoznak, hogy a székének foghassa a karfáját. Ahogy a Völner mondta a feleségének a lehallgatott telefonba, hogy ha beszélnék, akkor egy jó páran, 3-an, 4-en, 5-en nagyon nehéz helyzetbe kerülnének, gondolom nem a kis hivatalnokokra gondolt, hanem a legfelsőbb szinten. Ilyen, és végignézik ezt a károkozást, ezt az aljasságot. Miért vagyunk mi 27-ek Európában? Miért? Miért nem vagyunk előbbre? Miért a 27-ek vagyunk? Miért nem vagyunk följebb? Hát ezért. Ezért vagyunk a 27-ek, és nem fogunk följebb kerülni. És még egyéb következmények is vannak. Tehát most, ezen a napon, ezt azért beszélek erről, mert most mielőtt a felvétel elkezdődött, most jött a telefon, hogy menjek föl, mert elrabolják a teraszunkat, az úgynevezett szürke ruhás közterületfelügyelők, akik általában csak azt nézik, hogy lehet valami okossággal valami pénzt keresni. Hát itt már mindenki meg van fertőzve azzal, hogy ő bűnöző legyen. Azt se tudják, hogy ez bűnözés. Felelős. Hát, hogyha már végképp összeomlik minden, akkor elmegyünk Ausztriába mosogatónak, vagy Londonba, vagy bárhova. Itt már senkinek nem fordul a fejébe, közhivatalnoknak, meg se fordul a fejébe, hogy a hazám becsületét megvédem, hogy a hazámért teszem, a magyarságért teszem, a jó hírünkért teszünk, semmi. Hanem azt mondják, hogy mindenki úgy él meg, ahogy tud. Hát ha csak lopással lehet, akkor lopunk. Na most ennyit erről. De ez az egyik oldal, hogy most itt ülök, és éppen én már nem vagyok aktív, mondtam, a dolgozók segítséget kértek, menjek, vagy nem megyek föl, 77 évesen nem vagyok ügyvezető, én már visszaléptem, 32 évig csináltam, most már arra megyek rá, hogy felszínre hozom az igazságot. Felszínre hozom. És azt nézem, hogy fog vizsgázni a hazám, meg Magyarország, hogy fog vizsgázni előttem, meg mások előtt, hogy amiük nekik van, vagy rájuk bíztak valamit, amit az elődök csináltak, azt megőrzik, fejlesztik, vagy tönkreteszik, vagy ellopják. Hát ellopják. És én meg végignézem, uraim. Na, hát én nekem az egy problémám van, hogy ő helyettük szégyellem magam, meg az utódaim előtt szégyellem magam. 5 gyerekem van, és 8 unokám van, és vannak jó barátaim, meg olyan kollégáim, akik már családtagok lettek nálam a cukrászdák, ő előttük szégyellem magam, meg ti helyettetek szégyellem magam.
rendőrségi feljelentésünk van, kihallgatásra járunk, és a kihal mindig megbíznak egy rendőrt, akinek garantáltan semmi szaktudása nincs az ügyhöz, nem is tud rendeset kérdezni, nem is tudom, hogy van-e képesítése, mindenféle hivatalt megkerestünk, és fölmutatjuk a oklevelünket, hogy 2 hónapja kaptunk egy oklevelet, hogy az állam védelme alatt vagyunk, mert ez egy történelmi cukrászda. És az állam minket véd az állam. Hát a címét se ért is, fölmut, most 2 hónapja, nem régen, 2 hónapja. És műemlék, és a miénk. És nincs egy állami ember, egy közhatalom, egy rendőr, egy ügyész, egy bíró, senki, mindenki beáll a sorba, mert a maffia, akit én nem tudom, hogy ki ott a főnök, de a Völner az egyik főnök, a másik főnök, hát ugye le is bukott. Meg a Sadl, meg az ő védő angyaluk, Balog, nem Balog, hanem milyen Judit volt az igazságügyminiszter, Varga Judit. Ilyen kvalitású emberek. A többi szép lelkű hivatalnok, legyen az miniszter, meg így mosolyogva, így néznek, és hallgatnak, és arra gondolnak, hogy ők mostan hogy jönnek be ide. Mi lenne a jó? És rájönnek, hogy az a jó, hogyha hallgatnak, meg nem látnak, meg nem hallanak, meg nem beszélnek, és elmennek a munkavacsorára, és igyekeznek a széket fogni. De uraim, ezek, akik így fogják föl, mindegyik ki lesz selejtezve, mert ezek közül mindenki ki volt selejtezve, mindenki. És képletesen mondva, meg lesznek rugdosva, meg le lesznek köpve, meg elveszítik a becsületüket nem csak a közelőtt, hanem a családjuk előtt is, ha gyerekük van a gyerek előtt. Pusztán azért, mert így viselkednek. És erre most rögtön váltok, és elmondom azt, amit most a tévében láttam, hallottam, és amiről eszembe jutott az egész történelem, Gulyás Gergely esete. Azért mondom el most Gulyás Gergely esetét, mert a napokban, most ez a hír. Mert hétvégén néztem a Hitgyülekezetének a miséjét, Németh Sándor főlelkésznek a beszédjét. Utóbbi időben Németh Sándor főlelkész nagyon jó formában van, Csodálom is, hogy 70 évesen milyen képességekkel rendelkezik, és többször elmagyarázta. Én igyekeztem a nyelvezetét megtanulni, hogy a kenet, hogy aki megkapja a kenetet valamire. Na, ezt most nem fogom elmondani, hogy mit jelent, hogy a kenetet megkapta. Mindenki nézen utána, de nagyon fontos, hogy aki megkapta a kenetet, az igazából lelki hatalommal rendelkezik, mert aki adta a kenetet, az őt fölmagasztalta és fölruházta. És ő ezt elemezte. És sokszor emlegette, és én is gondolkodtam rajta, hogy ezt hogy kell érteni, és a végén megértettem. Tehát azt mondta, hogy megfigyelte, hogy olyan ember, aki megkapta a kenetet, és emiatt hatalma van. Most azt, hogy milyen hatalma van, azt az evangéliumból tanuljátok meg, amikor megkérdezték, hogy kicsoda Jézus. És akkor ő is megkérdezte, hogy Pétert, hogy minek tartanak engem az emberek. Meg hát nem tudott egyértelmű választ adni, hogy rabbinak, meg profétának, meg este. Szóval, hogy
Mondta ezt is, meg mondott azt is. Jézus meg várta, hogy mondjon valamit, és a végén a Péter mondta, hogy ami közelített ahhoz, amire aztán kiderült, hogy ő kicsoda. És akkor egyszer mondta neki a Jézus, hogy de ti se fogtok engem megvédeni, meg igazából nem értitek azt, amit én ki akartam jelenteni. És akkor mondja neki Péter, dehogy nem, én úgy szeretlek, Jézus, hogy Mester, úgy szeretlek, hogy az életemet is adnám érted, stb. És akkor Jézus azt mondta, hogy igen, az életedet, mielőtt a kakas megszólal, 3-szor fogsz engem megtagadni. Ez az utolsó este volt. És a kakas, amikor megszólalt, Péter már 3-szor tagadta meg Jézust, azt mondta az őt üldözőknek, hogy nem ismeri ezt az embert. Na hát, szóval mégis ő lett a kőszikla, a Péter, az első pápa, mondjuk, mert őt is keresztre feszítették. Na most ebben a Kenneth dologról jutott eszembe, amit Németh Sándor mondott, és most mondom a lényeget. Azt mondta, hogy megfigyelte, hogy akin rajta volt a kenet, de mégis elkövetett egy hiba, akár egy hibát, egyet elkövetett mégis, arról lejött a kenet. Megszűnt. Ha nagyon sokáig fölfogta és nagyon sokáig dolgozott meg, mindent jóvá akar tenni. A kenetet már nem kapta vissza, bár az érdemei azok elismerést nyertek, de a kenetet egy hiba miatt már nem kapta vissza. És akkor most rátérek Gulyás Gergőre. Megkérdezték tőle, hogy mi a véleménye arról, hogy Mészáros Lőrinc, az ország leggazdagabb embere, egy 63 méteres jachttal, gondolom, hogy lyuknak, ott nyaral az új feleségével, Cannes környékén, tehát a francia Rivierán, meg a hogy hívják a kisváros államot. Hát az a helyzet, hogy nem vettem be a gyógyszeremet, hogy tessék? Monte Carlo. Elnézést, tényleg, Monte Carlo. Hát ott van a 63 méteres jachtjával, ott nyaral. Amikor itt a pedagógusok tüntetnek, meg hőzöngenek, hogy nem tudnak megélni ebből a pénzükből. Amikor infláció van, amikor reálbércsökkenés van, amikor jaj van, meg panasz van, meg nincs tanár. Nehogy azt mondják, hogy van elég tanár, mert nincsen elég tanár. Ahol pénzhiány van, ahol sötét fellegek, háború van, vannak, közelednek felénk. Ebben a helyzetben az ország leggazdagabb embere, aki mindent, az ő mondása szerint, a Jóistennek és Orbán Viktornak köszönhet. És azt a pénzt, amit ő keresett, az utolsó szemig mindent az államtól kapta. Az államtól, a köztől kapta, nem kapta, hanem a köz hozta olyan helyzetbe, hogy ezeket a munkákat ő egy pályázaton megnyerte, sorba, mindent megnyert, amit megpályázott, és ezért lett az ország leggazdagabb embere. Én egyszer pályáztam, azt visszautasították, mondván, hogy formai hiba van benne. Egy ilyen kis pici dolgot kértem a ipari tanulók képzésére, de azt se kaptam meg. Ő mindent megkap, holott ott sincs, ahol kérik. Tehát ez az ember a 63 méteres jachton ottan, hogy a nyár ott nyaral az új feleségével,
Itthon meg ez a probléma, a kormány meg az Orbán Viktor mondja, hogy nehéz idők jönnek, de a kormány igyekszik tehermentesíteni a népeket, de hát amikor ennyi baj van, akkor nem lehet tehermentes, össze kell fogni a nadrágszíjat, össze kell húzni, akkor az ország leggazdagabb embere, aki mindent annak köszönhet, hogy ő neki Orbán Viktor a barátja. A jóisten meg jóvá hagyta ezt a barátságot, az ott Monte Carlóba ott nyaral. És megkérdezték Gulyás Gergőt, hogy erről mi a véleménye. Na most Gulyás Gergelyről tudni kell, hogy egy nagyon, de nagyon jó képességű ember, jogász, nagyon fiatal, nagyon jó képességű, tényleg különleges ember, de a különleges emberkéhez kellene egy tartás, egy személyiség, kellene egy jellem, mert akkor a Jóistentől kapott képességei nem lesznek elpackázva. Mit mondott ő erre? Hát azt mondta, hogy igazából politikusan kellett nyilatkoznia. Azt mondta, hogy hát több szerénységet kellene. Nem mondta név szerint, hogy Mészáros Lőrincnek több szerénységet kellene. Sőt, egyáltalán nem szabadna olyan életformára rátérnie, ismerve az ő származását, meg születését, meg munkás létét, hogy a milliárdos orosz oligarchák módjára, azokat utánozva, én is láttam őket a nyugati kikötőkbe, azokat leutánozva ő is ott jaktozik. Hát ha Onassisnak lehetett, meg a többi orosznak, akkor mi? Akkor ő is, mert nem élet az élet 59, vagy nem is tudom hány, 60 évesen. Már ha ő ezt nem tudja megcsinálni. Tehát magyarul van benne egy ős primitívség, stimmel? Egy ős primitívség. És nem azt mondta a Gulyás Gergő, hogy a gazdagság meg az üzleti sikereknek az történetét azt nagyjából a közvélemény tudja, mert igazából ezt részben a sajtóból, részben maga Lőrinc mondta el. Tehát ez nem titok, hogy ez így van. De ehhez a gazdagsághoz nem illik ilyen eredmények után, hogy ő legyen a legnagyobb oligarcha, meg a legmagamutogatóbb, meg a leggusztustalanabb, mondom, milliárdos ő, amikor a népe így áll. Ez már csak a jó ízlés kedvéért is. A jó ízlés kedvéért, meg a jellem kedvéért. Ezt kellett volna mondani hogy mondjam, Gulyás Gergőnek, hogy ez a történet, ez Mészáros Lőrinc jellemére utal. Stimmel? Jellemére utal. Ezt még fogja szégyelni valamikor, de én is szégyellem, mint miniszter, hogy a kormány támogatása meg elismerése mellett ez az ember így élt vissza a helyzetével, ilyen gusztustalan módon, és szégyellem, és legjobb lenne, hogyha ezt ő korrigálná. Én azt üzenem innen neki, hogy csinálja vissza mindent, konzultáljon valaki olyan emberrel, aki neki tanácsot tud adni, és csinálja vissza, mert árt a nemzetnek, a kormánynak, az erkölcsöknek, mindennek árt. Ezt kellett volna mondania Gulyás Gergőnek, és akkor történelmi személy lehetett volna. De amiatt, hogy ő ezt nem mondta, a kenet, ami rajta volt eddig, az elveszett. És nem fogja tudni visszanyerni.
És nem lesz történelmi személy. Nem lesz. Elveszette a kenetet ezzel az egy nyilatkozatával. Mert gyáva volt, meg kalkulált, meg üzletet kötött. Ez jutott eszembe. Na most mit látok magam körül, hogy olyan emberek, akik tehetségesek és lehettek volna, történelmi személyek lehettek volna, mert a kenet rajtuk volt, ezt a kenetet akár egy cselekedettel is, de elvesztették. És ahogy Németh Sándor mondta, nem tudják visszaszerezni. Nem tudják. Nem. Ő úgy látja, hogy nem szokott visszajönni ez a kenet. Tehát ez a mai napra rendelt mondókám, hogy ezen gondolkozzatok el. Én az életem során én is kerültem mindig választóvíz elé, vagy választás elé, ahol egyrészt volt a praktikus út, a másrészt volt az az út, amire büszkének lehet lenni. Gondolkodtam, hogy melyiket válasszam, meditáltam, és a végén mindig az a gondolatom döntötte el, hogy mit csináljak, hogy mi az, ami nem fér bele az életrajzomba. Mi az, amit majd nem merek elmesélni. És azokat nem választottam. Mindig olyat választottam, amit beírhatok az életrajzomba, mert az életrajz meg van ám írva. Meg lesz. Mindig azt választottam. És mindig azt választottam, amit bármikor most is elmerek mesélni. És elmesélek, ha megkérdezik. Elmesélek. Mindig valamilyen, kaptam egy kenetet arra, hogy ne hazudjak, meg ne legyek gyáva, meg ne féljek. És igenis olyat csináljak, úgy döntsek, hogy bármikor elmesélhessen bárkinek. Na szóval, most már ugye öreg vagyok, és nem jár az a fejembe, hogy jaj, Szamos megint nagy képű. Nem, csinálják utána. Hogy keressen valaki olyan dolgot az életem során, ami nem felel meg annak, amit mondtam. Nem fognak találni. Szerencsém volt. A kenet, amit kaptam, én nem tudom, mire kaptam a kenetet, bár sejtem, mert én még eddig nem vesztettem el, és nem is akarom elveszteni, és soha nem jutott eszembe, hogy annak ellenére, hogy tudtam, hogy ez a helyes út, és nem azt cselekedtem. Volt egy film, az volt a cím, hogy az asszony illata. Al Pacino volt a főszereplő, egy vak, nyugdíjas, nem tudom, ezredes vagy ezredes játszotta, aki egy megtámadott diákot, katonai hallgatót tiszt védett, aki betyárbecsületből valamit nem mondott el, amit el kellett volna mondani, fegyelmi indult ellene, el is távolították volna, és akkor ez az Al Pacino, egy vak, nyugdíjas ezredesnek volt ő a segítője, megtudta, hogy mi az ügy, és föllépett az érdekében. A föllépésnek az volt a vége, hogy vakon elment erre a nagygyűlésre, és szót kért. Nem akartak neki adni, de szót kért, hogy elmondja a véleményét. És elkezdett beszélni. És azt mondta, hogy ő is volt fiatal, meg így, meg úgy, és mások is követnek el ezt-azt. És akkor elmondta, hogy azt akarják, hogy ő köpje be a társait. Ő köpje be. Ő azzal ért egyet, hogy megtagadta, hogy beköpje a társait, bár a szabály szerint be kellett volna köpnie. De nem köpte be. Dilemma előtt állt. És végül is azért van most ilyen bajba, mert nem köpte be a társait. Ő nagyon, de nagyon elítéli azt, és tudja, hogy ebbe a helyzetben nem lehet beköpni a társakat. Tehát igazából
igazából a dilemma az volt, hogy most a szabály az érvényes, vagy ez a másik oldal, hogy nem köpünk be társat, vagy a szabályt betartjuk. És azt mondta, hogy én is voltam fiatal, és én is voltam választás előtt, hogy választanom kellett a jó és rossz között. Mindig tudtam, hogy mi a helyes út. Mindig tudtam. De nem azt választottam. Na, én ehhez tartom magam. Hogy én viszont fogom választani, amikor ezt a témát, ami ma történt, ezt az aljasságot, ezt a bűncselekményt, azt telefonon azt javasoltam, a dolgozók hát igazából sikoltoztak, hogy menjek oda, mert egyszer már elzavartam ezeket a bűnöző közterületeseket, meg rendőröket, egyszer már 6 éve elzavartam, le van fénykép, ez az egész ország tudta. Most ez megint elismétlődött, és ezért kérték, hogy menjek föl, de nem megyek föl, egyrészt tanuljanak meg, saját, én már nem vagyok aktív magukat megvédeni, az egyik dolog, a másik egészségügyi okok miatt sem mentem volna föl, de különben sem mentem volna föl, mert egy kicsit gátlástalan vagyok, lettem öregen, és hát tulajdonképpen én amikor 6 éve mondtam, hogy fizikailag ellenállok, én azt komolyan gondoltam. Most se tudnám megállni, hogy valami olyasmit ne csináljak, ami úgynevezett jogilag ebbe a bűnözői világba olyan kényesek a jog betartására, hogy olyanokat kéne betartani jogot, ami igazából a jog egy nagy aljasság, vagy félremagyarázás. Tehát nem mentem föl. Hanem azt mondtam, hívják ki a 112-t, mindenféle papír és határozat nélkül jöttek ki a közterületfelügyelők, rendőr nélkül természetesen, semmi papírjuk nincs. Fölhívták az ügyvédet, és mostantól kezdve azt kértem tőlük, hogy emberi módon viselkedjenek. Emberi módon. A dolgozók jöjjenek ki a cukrászüsttel, mindenki fogjon meg egy sodrófát, és védjék meg a ruszfurmot úgy, hogy mint egy dobot az üstöt verjék, és ordítsanak, hogy segítség. Segítség, rablók, ordítsanak. 5-en természetesen nem merik megcsinálni. Nem merték. Én ezt csináltam volna. Ők nem merik. Senki nem bántaná őket. Fogja az üstöt, és üti a sodrófába, és ordít, hogy segítség. A dolgozók, akiknek az állását holnap megszüntetik. Holnap. Ha nincs terasz, akkor a dolgozók felé el kell küldeni. Nincs állásuk. És ennek ilyen szituba nem merték az üstöt verni, hogy segítség. Na most erre kíváncsi leszek, hogy ebből most mi lesz. Hát azt hiszem, most már be kell fejeznem, de most ezzel remélem sikerült bejelentenem, hogy mostantól kezdve megváltoztam. Öreg ember vagyok, én már beszélek. Már elmondom, már nem vagyok gyáva. Már nem hagyom. Nem hagyom, hogy a családom, meg az utókor, meg a barátaim, meg egyebek azt lássák, hogy én félek. Mert nem félek. És azt javaslom, hogy ti se féljetek. Ne féljetek. Ahogy II. János Pál pápa mondta, mikor először a hazájába elment látogatóba, Lengyelországba, és 1 millió ember várta a misét, és az volt az első szava, hogy ne féljetek, ne féljetek. És II. János Pál pápa lett a ismert pápák közül a legnagyobb, és szent lesz, szent, és őszintén szent.
én inkább őt követem meg, a kenetet, amit megkaptam. Köszönöm a türelmet, gyerekek. Szevasztok.